Apák napján még több szeretettel várták az édesapákat, nagyapákat a három királyok óvodában. A műsor és játék után a katolikus templomba sétáltak át misére. Jöttem, karikám, kicsi karikám, három ég a fülön üle, énekel a fán. Kornél, kocsó, kalanyaka elé, három ég a jó kívánság, álljon meg az én. Jöttem, karikám, kicsi karikám, thank you.
napunk. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott jó a hír. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott jó a hír. Én még kicsi vagyok, sokat nem mondhatok. Azt kívánja a szívem szám, soká éljen apukám. A nap sugár él, de áll, nem csak délben áll. Segítő embernek a gondolatait hoztam egy pár oldalban, majd arra kérlek benneteket, ha úgy érzitek, hogy sok néhol, akkor azt engedjétek el. De úgy érzem, hogy jelen korunkhoz tartozik, és abból a tapasztalatból, amit ő megért, és amit ő tett a szülőkért és gyerekekért, az nekünk is nagyon hasznos pont ebben a jelen világunkban. Joe Pye-nak hívják ezt az úriembert, aki segítő volt Kambodzsában, meg Jakartában. Vissza tudjuk idézni azokat az eseményeket nagyjából, a közelmúltból. Menekült táborokban dolgozott, ezekben a több százezes táborokban gyerekekkel foglalkozott éveken keresztül. És innen volt egy nagyon érdekes tapasztalata. Jöttek-mentek ott a gyerekek, szorongtak, féltek, miközben állandóan éberen figyeltek, hogy honnan és mikor jön a veszély. Ezért nagyon impulzívak voltak. Nagyon nehezen tudták kordában tartani magukat. Egy pillanat alatt ki tudtak borulni. Nagyon haragosak voltak és agresszívek tudtak lenni. És közben valami kényszercselekvésekkel alakítottak ki, és stabilizálták ebben a cselekvésekben magukat. Kitaláltak maguknak mindenféle rituálét. John Pye
elkezdett ezekkel a gyerekekkel foglalkozni, hogy hogyan lehetne segíteni rajtuk. És erre kidolgozott egy csomó jó dolgot. Úgy hozta az élet, hogy később elkerült Angliába, a családjával. Ott pedig már nem volt ilyen állapot, már nem voltak háborús körülmények, mégis az volt a tapasztalata, hogy az angol középosztályban tartozó szülők és gyerekek, a gyerekei valami hasonlóképpen működnek, pedig már nem volt vészhelyzet. Ezt, ha utána akartok olvasni, mindezt a érdekességet, leírta, írta egy ilyen könyvet, hogy Egyszerű gyermekkor, ez a címe. A középosztálybeli angol gyerekek kísértetiesen hasonló tüneteket mutattak, mint a jakartaiak. Ingerlékenyek voltak, feszültek, lobbanékonyak, késztetéseik voltak, levetették magukat, hisztisztek, ameddig nem úgy volt, ahogy akarták. Az új dolgoktól rektektek, látni lehetett, hogy szoronganak és hosszú vannak. Pány pedig elkezdte a kettőt együtt látni, hogy mit tapasztalt ő Jakartában, és mit tapasztalt itt Angliában. És rájött, hogy valójában mégiscsak valami közös vonás van a kettő között. Mégpedig az, hogy mind a két csoportnak egyaránt elvették a gyerekkorát. Sokkal